Te Frankon szerelmet hallottál Kakuzunak? Szerencsétlen, nem csodálom, hogy most nincs köztünk. Ismerős az a kifejezés, hogy kus! Ne is vedd őket figyelembe, Hidem. Ők heterók. Elég volt! Baszkodjél, toj! Kretén medve. Egyébként meg csak annyit vallottam be Kakinak, hogy olyan nekem, mint egy Sasuke. Hány D-vel írják, hogy elpusztítani? 2-vel? 2-vel kevesebbel. Karin, felvennél valamit? Ide vonzod a dementorokat. Basszeg, ez lesmárolt! Mellesleg valamiről szeretnék érdeklődni ide. Mondjad, Ugye, mielőtt az ember meghal, lepörög a szem előtt az egész élete. Még a darabokra szaggatott egy futamtechnika, és mindössze csak egy fej maradt belőle. Mire akarsz kiukadni? Nincs semmiféle utólag megszilárdult emlékképed arról az éjszakáról. Magaslatokba becsült narancspofám. Kikapartad a testem a fejemmel együtt? Nem. Akkor szívtad, ugyanis a faszom tudja! Ne baromkodj, Hidem! Amennyi időt a föld alatt töltöttél, simán volt időt pátyolgatni a gondolataidat. Hát bocs, de volt jobb dolgom is. Ó, baszki, ne gyere közelebb, ne létszik! miért vagy ennyire ráva Hidenre, Tobi? Bocsi, ez csak valaki bogarat töltetett a fülembe. És azóta volt egy gyanúm, hogy te tudsz valami olyat, amit mi nem, Hidem. Hát, annyit megosztatok veled, hogy egyszer láttam Fluor Tomit. Aztán mégis rájöttem, hogy összetévesztettem egy félig retardált kleptomán gibbonnal. Bár gondolom erre most a halál se figyel, mert épp mindenki a lombkoronára fókuszál. Miről témázgattok, fiúk? Zavarok? Ha. És még Röhögjél csak, majd elbasszabusz. És itt jön a fene gyerek Eustreptos Spondylus, aki random becuppantja ezt a gyanútlan Gallimimus falkát. Miért ne? Nyom. Lassan a testem. Azt is éljük számításba, hogy ez bizony a kocintós meg nem vető Spinosaurus a la Pankroki gagja, akinek csipáját csipi a beton egy kodó. Csak hogy Eustreptos Spondylusunk tarkójának árnyékában ott feszít a legendás biofegyver! Spielberg Saurus! Na, hé, ne csapkod már, baszki, nem Omnitrix. Ki a franc tudhatja az igazat arról az éjszakáról? Megvan, Tobi! Az előbb kifejtett elvet szerint aki meghal, az újra szembesül az életének minden fejezetével, ugye? Elviekben? Ergo kivel kell nekünk beszélni? Egy halottal. Kakuzu. Rájöttél már, hogy tudod felvenni vele a kapcsolatot? Nem, de most már erőteljesen hágja az agyam. Emlékezz vissza a körülményekre, amikor utoljára beszéltél vele. Napszakasz, cselekvések, helyszín. Jaj, banyeg, a röhögés kikezdte a hutyójagom. Rohanok dobunk egy spriccert. Basszus! Ez a karperec segített hozzá ahhoz, hogy kommunikálsak a halott lelkével. Kakuzu. Már mindent megpróbáltam. Mi a halál van ezzel a WC-vel? Sehogy sem sikerült újra megteremteni a kapcsolatot, mintha be akarna szippantani. Ó, én idióta! Mi van? Rájöttél valamire? Hey, Naci, várj! Hát ez meg... Ha bemeritek foglalni előttem a WC-t... Te meg mit keresel itt? Herkules! Ezt ne csináld, várj! Kezdhetsz ámulni, nővérkém.
komolyan mondom, mindjárt leáll a szátosságom. A WC hajtotta végre rajtad ezt a metamorfózist. Jól szűrted le. A WC? Hogy? Eddig komolyan nem vettétek észre. Egy dimenziókaputátunk a WC kagyló van. Nézd, bassál! Egy pillanat. Ez akkor sok mindent megmagyaráz. A baragot, a szivárványoszikat, ráziát, megató karpercet. Ezek minden külön dimenzióból szabadultak ide. Na hajrá, hoppá! Melyikünk fog extrémebb dolgot? És akkor ezek szerint Elton és Leonidas is azon úton váltak emberre, hogy te is. Ez is pipa. Ahogy nekik, nekem is létezik egy másik énem a túloldalon. Ennek és annak a világnak is van egy saját Herkulese. Így, amit átléptem a kaput, felborítottam a meglévő egyensúlyt. És megszületett ez. Akkor Leonidas rólad beszélt, mint harmadik személy. Elárulnád végre, hogy mit akarsz te itt, Herkules? Milyen sunyi terv lappang az emberré változtatásod mögött? Jaj, Conan, ennyire nem ismersz. Amióta az eszemet tudom, riválisokként tekintettünk egymásra. És a rivalizálásnak épp ideje véget vetni. A tervem egyszerű, mint egy papírcsákó. Döntsük el, ki a jobb. Nő ellen. Jaj, ezt nem hiszem el! Már az 5. lángoliát fogom ki. Pénzegóper rögtön egy mitológiai lényel indított. Mit mondtál? Minek is az ötvezete vagy? Bika, solyom és patkány? Csipmúcin. Nem tudom, mit vagy oda. A horgászat az öreg fiúk sportja. Jó, azért az behalás, hogy annyi bizbasz átszuppanik hozzánk. Hát semmi. Gondolj bele, mi lehet a kapu másik oldalán. Na de most aztán... Mindig van egy nagyobb hal. Star Wars bónusz! Ez kevés vagyofa! Herkules, pontosan miben is fog állni ez a méretetés? Még nem tudom, spontánok leszünk. Figyelj, tisztázzuk. Régen jó volt veled kavarni meg minden, de gondolom megérted, ha most Colent fogom pártfogolni. Nagátó, ezt neked hoztam? Ez meg mi? Egy Sony erekció. Rak zsebre a küzdelem alatt. Hajrá, Herkules! Ez a féléret kis ribizli bogyó már Nagato fejét is elcsavarta. Azt hiszem, küzdőszellemben nem lesz hiány. Épp kellőképpen felkúrta az agyam. Nyerőgél már, te ember, mert csavatkodok a csöcseidre! Hé, nővérkém! Első menetben jöjjön egy kis csábító erőpróba. Mit gondolsz? Alkalmas vagy? Már akkor tele voltam csáberővel, amikor te még csak egy szamárfül voltál. Tetszik, hogy ilyen bátran bánsz az iróniával. Zecuki pofa, küldheted őket?